Sziasztok! Elérkeztünk az első útunkhoz, itt vagyok Biatorbágyon, és mennem kell ki Ausztriába. Ma Szeged mellől forráskútról indultam, bebőröztük a kamiont, bepakoltam, és elmegyek az óboroki benzinkútra, ott fogok megaludni, és reményeim szerint holnap jó az idő, elmegyek futni. Magyarországon ilyen jellegű videóm még nem volt, egyúttal akkor csinálok egy parkoló bemutatást is. Ha van kedvetek, akkor tartsatok velem. Induljon az a V8. 29 percre található ez a benzinkút, ami azért előnyös, mert Pest után, ahogy átestél a dugón, ez az első olyan nagy benzinkút, ahol szinte minden megtalálható, biztonságos. Ha pedig jössz Budapest felé, akkor, ha nem akarsz belemenni a dugóba, itt biztos el tudod tölteni kellemesen a pihenődet. Ma este úgy döntöttem, hogy ott vacsorázok egyet, este egy kis videószerkesztés, másnap reggel pedig edzés, majd irány ki Ausztriába. Úgyhogy lássuk az óboroki benzinkutat. Parkoló ugye jó ki van világítva, őrzött parkoló, ide szépen beszambázunk. Egyébként 10 euró a parkolás, és cserébe viszont 50%-ért tudsz kajálni bizonyos ételekből. Na és akkor ide kijövünk, tehát itt az ÖMV kútnál kijössz. Van egyébként bent üzemanyagkút is, AdBlue-t is lehet tankolni, úgyhogy tényleg nagyon jól fel van szerelve. Én amikor itt voltam, rögtön az fogalmazódott meg bennem, hogy vajon ki adta a tanácsokat. Annyira kamionos szemmel van összetéve ez az autó, hogy öröm, hogy ezt bemutathatom nektek, hogy van Magyarországon is ilyen jól eltalált parkolóhely. Szépen kimegyünk hátra, hát én annyira a magyarországi parkolóhelyek számáról nem tudok túlzottan pozitívan nyilatkozni, ezt ti is látjátok, ugyanúgy, mint Európában máshol. Igen, csak kevés hely van. Úgyhogy szükség van itt is az ilyen fejlesztésekre, hogy a kamionok meg tudjanak, le tudják parkolni a kamionokat. A legjobban azt várom, hogy holnap itt elmenjek szaladgálni. Hát bicikli út, talán az már túlzás, arra nem számítok. De minden esetre reggel jó lesz. Így egyértelműen táblázza. Szeretnék a jövőben több parkolót is bemutatni, nem mindig csak külfölddel foglalkozunk, hanem az itthoni dolgokat is lássátok. Hát itt a táblát egy picit elvitték. Valaki addig tolodgatott, hogy ezt elkaszálta. Hát és ugyanaz, mint ugye külföldön, itt is 5 óra 37 van, és lényegében a parkolók tele, hogy mi van az autóhofban, azt pedig mindjárt meglátjuk. Itt van egy szálloda is, tehát akár itt meg is lehet aludni. És az külön jó hír, hogyha átutazóban vagy, be tudsz ide jönni zuhanyozni, akár ugye személyautósként is, kint akár megállsz, bejössz, lezuhanyzol, hiszen nagyon jó árban adják a zuhanyzási lehetőséget. Hát van még hely. Úri ember lepihent.
van fent a biztonsági őr szolgálat, úgyhogy jól rálát az őr mind az érkező kamionra, mind pedig ugye a parkolóra. Szokásos, nyomunk egy gombot, kapunk egy tikettet, 2 óra parkolás ingyenes, azon túl pedig 10 euró, tehát 24 óráért és 10 eurót fizetsz, ami lássuk be, hogy egyáltalán nem sok. Na, keressünk egy parkolóhelyet. Beszaladtam megkérdezni, hogy meddig van nyitva az étterem 10 óráig, reggel 6-tól este 10-ig, illetve hogy traktorba hol lenne célszerű parkolni. Ugye arra parkolnak a hűtősök, és annyit, hogyha a hűtődnél szeretnél az elektromos áramot igénybe venni, akkor be kell jönnöd, leadnod a tikettedet, onnantól számít majd, hogy mennyit fizetsz az áramért, és meg kell mondanod, hogy melyik szekrényről fogod tölteni. Ennyi igazából, én pedig beállok ide a személyautók részére. Ugye itt ez jobbra, az őrbódi alatt egyértelműen ki van írva, hogy WC, fürdő, dus. Úgyhogy valahova. Hát, itt ugye ilyen lakóautósok tudnak parkolni, úgyhogy ide beállunk a Peugeot mellé. Így beszéltük meg. Hát azért simán vontatóval nem illik elfoglalni egy egész helyet. És akkor holnap átnézzük, hogy mit tud a parkoló. Reggel pedig megyünk futni. Ti is jöttök velem? Na, szétnézünk így a shopban. Hát a szokásos dolgok, ugye gázpalack, nagyon jók az árak. Így a szokásos kamionos cuccok megtalálhatóak. Van itt minden, mi szemszájnak ingere. Oh, még klompák is vannak. Spaniferek, ablakmosó. Szerintem a szükséges dolgok azok megtalált, kezdjük, azt vennem is kell. Szerintem akkor mehetünk vacsorázni. Na, nézzük, mit fogunk enni. Ki vannak téve az ételek képeken, és úgyhogy akik mondjuk külföldiek jönnek, azok is tudják értelmezni ugye a neveket. Az tök jó dolog egyébként. Van desszert is, saláta is. És nincsen már senki, pedig még csak 8:30 van. Direkt későbbre időzítettem, hogy tudjak kamerázni. Úgyhogy van biliárdasztal is, úgyhogy a sofőrök itt jól le tudják tölteni az időt. Ki lehet ülni, terasz. Itt is van WC. Nem kell visszagyalogolnod, hogyha épp itt elsörözni a hétvégén a teraszon. TV is van. Úgyhogy akkor lássuk, gulyásleves és rántott sajt rizssel. Ez lesz a vacsorám. Ha itt parkolsz, akkor ugye a sajt az féláras, tehát ez így 900 forint, ez pedig 1600. Végeztem a vacsorával, ha rám hallgattok, akkor bőven elegendő az egyik, vagy leves, vagy rántott sajt, vagy amit választasz, nagyon bőséges volt az étel, úgyhogy nagyon-nagyon elégedett vagyok vele. Nézzük viszont így a parkolót. Ugye bal oldalt látható a hűtősök parkolnak, ott van 2 szabad hely. Utána egy jobb oldalt van 1 szabad hely, ugye 9 óra van, ehhez képest mérjétek, ott elől is szabad egy a harmadik, és akkor nézzük, hogy a benzinkút után, ugye itt van balra az étterem, jobb szélen túlméretesek tudnak megállni, át és ott hátul látjátok, van bőven hely, tehát este 9 óra, és ott hátul van még 1, 2, 3, 4, és az első sorban is van még legalább 2 hely, úgyhogy hát mihez képest sok. Szóval még ilyenkor is tudtok parkolóhelyet találni. Na, én elteszem magam holnapra. 13 órája állok itt, nézzük meg itt ezt a, mondjuk úgy, hogy kondi parkot. Itt tudnak a kedves kollégák edzeni, én is be fogok itt melegíteni. Ezt én több helyre kitenném, mert a sofőrök én szerintem mai világban már igénylik.
az ilyen eszközöket. Jó, úgyhogy mindjárt bemelegítek, és akkor mehetünk futni. Tehát 13 órája állok itt, igazából ráérek, holnap fogok majd indulni. Ausztriából viszont egy vezetésre vagyok, úgyhogy kényelmesen ráérünk. Mint láthatjátok, reggel 7 óra van, és igen jól kiürült már a parkoló. Tehát alig van bent szerintem egy nagyjából 20 kamion. Idő az szerencsére kegyes hozzánk, úgyhogy melegítsünk be, és irány akkor, nézzétek, oda szembe elszaladgálunk. Szerintem 5 km az egy olyan kényelmes 5 kilométert tervezek mára. Gyertek! Pont Dombbal kezdeni nem volt a legszerencsésebb. Innen viszont átmegyünk a pálya felett. És megyünk arra. Jó lenne találni egy bicikliutat. Nem lenne egy hátrány. Imádok, bár ilyen színek lennének egész évben. Legjobb ilyenkor futni. Meghorgászni. Kíváncsi vagyok, hogy mennyire nehéz a terep. Lehet, hogy így több lesz akkor, mint 5 km, de állok ott állsz a csúcs előtt. Azért figyeled, felfelé megyünk és vlogolok. Azért jót tett az a nyári edzés. Igen, tudjátok, ezért is jó kiszállni néha, mert feledzed magad, és utána te ezt látod, hogy a csávó fut. Igen, mert feledzette egy szintig magát. És akkor már jövünk felfelé. Míg a Tiszaparton síkterepen is lihegtem. El is értük a mai úti célunkat. Hú. Hát ezért megérte. Innen nem is kell drónozni. Figyelj, ott a parkoló. Nem tűnt ilyen messzinek. Figyelj, nincsen 3 kilométerre, de milyen nagy távnak tűnik, igaz? Hát ez betyáros, srácok. Na kérem minden szépen mindenkitől a selfieket, ahogy kijöztök hétvégén egyet főzőcskézni, és a legjobb kép beküldőjének valamit kitalálunk. Küldök én is egy selfit. Nem jó megállni nagyon, mert az ember megfázik. Inkább csodáljátok ezt a szép tájat. Visszatértem a futásból és eljöttem zuhanyozni. 10 zuhanyfülke található 100 forint per perc, vagy 1 euró per 3 perc áron. Start-stop gombos, azaz vízfolyást fizetsz, így 2 euróból, azaz 600 forintból kényelmesen le lehet zuhanyozni. Nagyon ötletes, hogy az idő lejárta előtt szaggatva jön a víz, jelezve, hogy lassan lejár a program. A mosdó és a WC is törésmentesre lett kialakítva, így remélhetőleg tovább maradnak épek. A WC előtt tudsz vizes kannát tölteni ivóvízzel. Továbbá van mosó és szárítógép 3 euróért. Megvolt a zuhanyzás, úgyhogy elmegyek megreggelizni. Gyertek el velem, megnézzük, hogy mi a felhozatal, utána viszont most már indulni kell. Lassan 9 óra, és akkor startolunk. Egy jobbra található tőlem a benzinkút. AdBlue tankolnom kellene, Shell kártyát nem fogadják el. Szinte mindent elfogadnak. Menjünk, nézzük is meg előbb, jó? Hogy milyen kártyákat fogadnak el. Kártyák, ami ki van írva, ugye egyértelműen a bankkártya, Eurovag, DKV, UTA, Whirlpool, Diesel, Aris, és ez a card van ráírva. Sziasztok! Elkészült a reggelink, egy sonkás tojás, kávéval, kenyérrel és egy rostos lével. Kicsit hűvös van, de mindenképp úgy gondoltam, hogy itt fogok reggelizni. Bent azért mégiscsak szól a tévé, így egyszerűbb vlogolni is. Tudjátok, azon gondolkoztam, hogy milyen jó lenne, hogy egyszer itt hétvégézni. Kérdeztem a bicikliutat, mert ugye erre akartam nektek panaszkodni, hogy nincsen bicikliút, de van, hogyha nem Óborok felé mentek, hanem balra indultok el, akkor onnan lesz bicikliút, hogy el tudtok szépen menni, tekerni.
Úgyhogy erről majd, hogyha tudtok, küldjetek nekem fotót, hogy a többieknek tudjunk ezáltal segíteni. Ugye ez a benzinkút 2018-ban épült, úgyhogy még teljesen új, de nagyon jó lett összepakolva. Úgyhogy reméljük, hogy meg is marad így a jövőnek. Úgyhogy akkor jó étvágyat! Oké, na meg vagyunk mindennel, akkor startolhatunk. Ugye nagyon fontos, hogy megnézzük az útdíjfizetőnket. Azzal rendben vagyunk, eurót. Jelez rajta van, hogy 17 000 forint. Ugye 2 tengelyesre van állítva, azt ugye online tudom állítani, és akkor startoljunk, teszünk még egy kört. Ahhoz képest, hogy tegnap néztem az időjárást, és napsütést jelzett, ahhoz képest esik az eső. Na de hát ez már csak ilyen. Na nézzétek csak! Itt van a bizonyos vízvételi lehetőség, ivóvíz állatszállítóknak kiírva angolul és németül is, mint egyébként szinte mindenhol minden. Következő megállóm az Hegyeshalom, hiszen fel kell venni a német és az osztrák környezetvédelmi matricát. Azt én már megrendeltem, erről majd lesz szó később a vállalkozás beindítás című videóban. Hát azt pont kifogtuk még. Tudtam egyet drónozni is, és elkezdett esni az eső. Kiengedéshez ugye szükség van a tiketre. És engednek. Köszönjük szépen. Persze ez nekem ugye meg volt beszélve a biztonsági őrrel, tehát neked ugye tikettet kell bedugnod, és miután fizettél, akkor ki is tudsz jönni. És srácok, ez lett volna az Óbaroki Autohof. Visszamegyünk még a túloldalra. Nagyon óvatosan kell bánni a géppel, nagyon rúgja magát. Nagyon nyomatékos. Kenny eldőlt. Lepihent aludni kora reggel. Tehát nagyon nyomatékos, figyeld. El tud kaparni. Tegnap jöttem. Érezted? Te nem érezted? Én éreztem. Ahogy rúg a paci. Na itt van egy olyan probléma, hogy itt szoktak este állni. És ha jönnél a túloldalról, nagyon necces lesz ide befordulni. Hát itt megállni tilos van, de mint tudjuk. Egész ide beálltak, tegnap is ugye a felvételen ez látszódik. Úgyhogy próbáljátok meg valahogy befordulni, hogyha éjszakára jönnétek. Nem szoktam bántani egyébként, de egy picit jó koptatni a gumikat. Bekoptatni. Kapar. Ilyenkor, ha nincs rajta teher, elég gyorsan elrúgja magát, de nagyon harap egyébként a gép. És ugye futni pedig itt futottam. Télágazás végén jobbra, ha balra mész, akkor arra pedig fogsz találni bicikli utat is. Ennyi volt a mai videó, ha tetszett, tartsatok velem legközelebb is. Akkor viszont már Ausztriából fogok jelentkezni. Legalábbis ezzel a vontatóval. Most nagyon rám gyűltek a videók, úgyhogy fel se tudja megmondani, hogy melyik a következő, de igyekszem nektek feldolgozni mindet. Karácsonyig minden rajtam maradt videót ki fogok adni. Sziasztok!